Kovács Levente régi művész nevén Random Levi 11 évesen kezdte a videózást Szombathelyről indulva, vlogokat készített kreatív, fiatalos tartalmakkal. 13-14 éves korában jelentős sikereket ért el, vlogjaival több mint 14 000 követőre tett szert még tinédzserként, és több milliós összmegtekintéssel büszkélkedhet. Már fiatalon készített egy ütős videót, Én leszek a befutó címmel, amivel megnyert egy pályázatot és hivatalos diákolimpiai vlogger lett. Sokakat lenyűgözött az a képessége, hogy úgy tudja eladni a személyiségét és a tartalmát, hogy a videói valóban önmagukat hirdetik. Korábban szerepelt youtuber találkozókon is, ami jelezte a közösséghez és nézőihez való kötődését. Levi most 22 éves, a Framemates vállalkozás tulajdonosa, és ma újra kamera elé kerül. Örülök, hogy újra itt lehetek a kamera előtt. Mindig is szerettem volna egy saját vállalkozást indítani, viszont régen, amikor youtuberként tevékenykedtem, akkor még pontosan nem tudtam, hogy milyen irányba fogok elindulni ezen a téren. Viszont idén 2025. februárjában döntöttem úgy, hogy elindítom a saját vállalkozásomat Framemates néven, ami fotózással, illetve videókészítéssel fog foglalkozni. A legnagyobb kihívásnak talán azt tartom még mindig, hogy mindenkinél van egy mobiltelefon, és mindenki úgy gondolja, ami egyébként nem így van, tapasztalatom alapján, mindenki úgy gondolja, hogy ő nagyon jót tud csinálni azzal a mobiltelefonnal is, és hiába van az, hogy mi sokkal professzionálisabb eszközökkel dolgozunk, sokkal nagyobb tudással dolgozunk. Ettől függetlenül ezt nem mindenki fogadja el, nem mindenki akarja megérteni, és nagyon sok ember úgy van vele, hogy neki nem kell professzionális reklámanyag, mert ő majd a kis telefonjával ezt megcsinálja. Amiben hátrányt éreztem, mint egy fiatal vállalkozó, aki most indította el a vállalkozását, az a vállalkozásnak a felépítése, az ügyfélkeresés, egyáltalán egy munkának a folyamata, hogy megy vállalkozóként. Mennyi mindenre oda kell figyelni, hogy az a munka, az a kész anyag, amit leadunk az ügyfélnek, az tényleg olyan legyen, hogy bátran adjuk oda. Illetve a másik, amire rá kellett jönnöm időközben, hogy hiába van meg a technikai tudásom magához a fotózáshoz, videókészítéshez, attól függetlenül nagyon sok olyan dolog van még egy vállalkozásnál, amihez én nem értek, és ezért örülök annak, hogy itt van velem 2 fiatal ember, aki viszont minden háttérmunkában segít. A youtuberkedős éveim alatt is már rengeteg tapasztalatot szereztem videógyártás terén, legyen szó vágásról, videófelvételről, a hangminőség fontosságáról, a Photoshoppal is itt ismerkedtem meg például. És ezek után a középiskolai tanulmányaimat is egy ilyen irányba folytattam, mozgókép és animációkészítő szakon végeztem, illetve most jelenleg a főállásomban is operatőrként és vágóként dolgozom. Ezen kívül mindig is szerettem kamerába beszélni, viszont az elmúlt években ez háttérbe húzódott, és inkább a kamera mögött tevékenykedtem, és úgy döntöttünk, hogy ha már van egy saját vállalkozásom, és vannak érdekes forgatásaink, érdekes történeteink, akkor ezt megosztjuk a nagy közönséggel, és újra visszaülök a kamera elé. Youtuber éveim alatt rengeteg embert ismertem meg, illetve nagyon jó kapcsolatokat sikerült kialakítanom. Ennek köszönhetően ma már a vállalkozásomban, hogyha valamilyen akadályba ütközök, tudom, hogy kihez tudok segítségért fordulni. A Framemates elsődleges célja, hogy fiatalos gondolkodással segítsen azoknak az embereknek, akik nem tudják felvenni a ritmust a mai trendekkel. Alapvetően jó eszközökkel rendelkeztünk, viszont lehetőségeinkhez mérten mindig próbálunk újítani, ezen felül természetesen a tudásunkat is bővítjük. Ennek köszönhető az, hogy az eddigi munkáink is már eléggé színesek lettek, illetve a jövőben is szeretnénk minden ügyfelünkkel megtalálni a közös hangot, és minden kérésnek eleget tenni. Az elmúlt fél évben rengeteg izgalmas projektben vehettünk részt, viszont számunkra a legnagyobb elismerést dr. Remény András polgármester felkérése jelentette. Természetesen továbbra is szeretnénk fejlődni és bővíteni a tudásunkat. Ezen kívül mindenképpen szeretném, hogy egy nagy ügyfélkörrel rendelkezzünk, és valahol ott legyünk a listának az élén. 13-14 éves koromban, amikor YouTube-oztam, akkor az egy dolog hajtott, hogy láttam, hogy amit csinálok, azt az emberek szeretik, és ez egy motivációt adott arra, hogy napról napra jobb legyek. És így, hogy napról napra jobb lettem, még többen szerették azt, amit csinálok, és tulajdonképpen ugyanez a motivációm a mai napig, hogy napról napra jobb legyek, és a vállalkozásomat is így próbálom építeni, hogy napról napra előbbre legyünk, és napról napra fejlődjünk. Hát, hogyha erre muszáj válaszolnom, akkor mindenképpen azt mondanám neki, hogy ne hagyja abba a youtuberkedést, mert úgy gondolom, hogy
hogy ahhoz képest, hogy ennyire fiatal voltam, ahhoz képest jól csináltam azt, amit csináltam. Viszont erre azért nehéz válaszolni, mert semmit nem csinálnék másképp. Ami most van körülöttem, legyen szó most csak a FrameMates-ről, ezt így visszagondolva nem igazán szeretném, hogy ez ne történjen meg. Ahogy korábban említettem, nem egyedül csinálom a vállalkozásomat, magam mellett tudhatok 2 személyt, akikkel nem csak munkakapcsolatban állok, hanem évek óta nagyon jó barátságot is ápolunk. Kövessetek minket a többi platformon is, ha kérdésed van, írd meg nekünk, és hogyha felkeltettük az érdeklődésedet, akkor keresd meg minket bátran.